Sziasztok! Horváth Andi vagyok, üdvözöllek benneteket videósorozatunk második részében. Legutóbb arról beszéltünk, hogy hogyan maradjunk rajta az úton, még akkor is, hogyha az élet akadályokat gördít elénk. Semmiképpen se adjuk fel, lassú, apró lépésenként haladnunk kell előre. Egy picit visszaugranék, hiszen ahhoz, hogy rajta tudjunk maradni az úton, először rá kell lépni arra az útra. És hogy miért pont most jövök ezzel a gondolattal, ezt mindjárt kifejtem. Ugye véget ért a nyár, egy picit ilyen borús hangulat van rajtunk úrrá. Véget értek a hosszú napsütéses nappalok, a kikapcsolódás, a nyaralások, a pihenések, a családdal töltött sok-sok idő, kicsit a habzsidőzsi, amikor elengedtük magunkat. Beköszöntött az ősz, a gyerekek iskolában, mi újra a munkahelyünkön, pörög a mókuskerék. És emiatt egy picit ilyen depresszív hangulat lehet rajtunk úrrá. Sötét van, hűvös van, esik az eső, semmihez semmi kedvünk. Viszont fordítsuk át egy picit ezt a gondolatot. Igen, véget ért a nyár, de ne úgy tekintsünk az őszre, meg az előttünk álló időszakra, mint valaminek a végére, hanem tekintsünk rá úgy, mint valaminek a kezdete. Például az életmódváltásunk kezdete. Ennél tökéletesebb időszakot nem nagyon tudnék mondani az életmódváltásra. És hogy miért? Pontosan azért, mert rengeteg időnk van jövő nyárig, mert valahogy mindig ez a nyár van bennünk, hogy nyárra kell tökéletes formába kerülni, ami nem feltétlen van így, de mondjuk tűzzük ki ezt célnak, hogy akkor jövő nyár. 9 hónapunk van, 9 hónap rengeteg idő, rengeteg idő. Be tudnak rögzülni az életmódváltás alappillérei, ki tud alakulni a ritmusunk, van időnk arra, hogy szépen, lassan, fokozatosan haladjunk, nem érezzük ezt a nyomást hátul, hogy jaj, már alig van időnk, sietni kell gyorsan, ezt nem lehet sürgetni, tehát ez egy lassú folyamat, mint amiről már sokszor beszéltünk, meg kell adni az időt, és ennél tökéletesebb idő, mint hogy még 9 hónap áll rendelkezésünkre, meg hát az egész előttünk álló élet arra, hogy jobban érezzük magunkat, ennél jobb időszak nincs. Úgyhogy én mindenkit arra bíztatnék, hogy igenis ne hagyjuk, hogy az a szürkeség, meg ez az időszak, ez rányomja a bélyegét a hétköznapjainkra. Táplálkozzunk egészségesen, fogyasszunk minél kevesebb feldolgozott élelmiszert, bátran zöldséget, gyümölcsöt minél nagyobb mennyiségben, mérsékeljük a zsírfogyasztást, tehát tartsuk egészséges keretek között. Még hogyha ilyenkor ez a szürkeség arra is késztetne minket egy kicsit, hogy zsírosabban, szénhidrátdúsabban táplálkozzunk. Figyeljünk a hűvösebb időben is a folyadékbevitelre, ugyanúgy a minimum 2-3 liter folyadék legyen meg minden nap. Persze ilyenkor nem biztos, hogy a hideg víz esik jól, nyugodtan fogyasszunk ízesítetlen teákat, cukor nélkül, citrommal, akár is mézzel édesített teákat. Mondom, változatosan zöldségeket, gyümölcsöket, ebben az időszakban is elérhető szinte minden. Úgyhogy ezeket, és amikről beszéltünk az egészséges életmód alappillérei kapcsán, ezeket az alapelveket alkalmazva, haladjunk előre. Rengeteg időnk van, úgyhogy én mindenkit biztatok, hogy kezdj el most, lépjen rá az útra, és hajrá szeptember! Köszönöm a figyelmet, sziasztok!